színpadról. Még egyszer. Menjél hátrafelé. Még. Most vágják gonosz arcot, majd. Hát szerintem akkor ér valamit, hogyha mélyen van valami. Kicsit gyorsabban amúgy. Szenvedj. Amikor én kiveszem, akkor te... Szóval lehet, hogy 5 vizsgánk is lesz ma? Lehet. Nem kizárt. Puska kellett volna ez a melóhoz, bazd meg. Tanulni kellett volna, bazd meg. Talán puska kellett volna ez a melóhoz, bazd meg. Majd tanulni kellett volna ez a melóhoz, bazd meg. Szerintem puska kellett volna, bazd meg. Az eredmények minket igazolnak. Szavazzatok ránk, vagy lelevöm kis Ádámot, ha nem szavaztok ránk. Lájkoljátok a videónkat. Hátrafelé, azaz. Gyerünk. Tudod, mi a vicces a Borsodi? Mi? Csak még egyszer. Kamerában nem is kell nézni egyszerűen. Hiszem követnek. És tudod, hogy mondják a matricát? Hogy hívják a matricát? Hogy? És tudod, hogy hívják a matricát? Hogy? Úristen! Meghalt. Get out the car. Get out of the car, motherfucker! Miért nem Szotyinak hívják a Szotyit? Nem. Hát. Makuka. Mikuka. Makuka. Makuka. Persze. Még egyszer. Szenvedjen. A levonó helyett azt mondják, hogy matrica. Matrica. Le matrica? Nem le matrica. Jöttök helyett azt mondják, jöztök. Jöztök. Jöttök. Bazd meg, jöttök. Bazd meg, ezt nekem is kell próbálni. Jöttök. A matrica helyett azt mondják, levonó. Ja, várjál. Na ne bassz. Ja. Na ne bassz. Kimaradt a rakamat. Kimaradt a rakamat. És tudod, hogy hívják a matricát? Na. Levonó. Hol levonó? Tiszteletünk. Igen. Elnézést. Köszönöm, elnézést. CU bejel. Azt a te CU bejel? Hallod? Képzelésed sincs, barátom, hogy a rakam azon. Nem, már miattunk játszott a CO. Nem hiszem. Most jöttünk le ide. Nem felvett, de. Nem baj. Az a baj, hogy fel. Az nem baj. De baj. És felvett, az meg újra idegesít. Na mondjuk például. Például. Kabátos rizsával, savankával. Az elején emelleg, mint a Römi pakli. Kikelhetjük, baby, mint az Atletico Madrid. De üvöltöző, sárgúz, pirusz, üdvöltöző. Add le a trikódat, Margit. Brutál Gyula, nem fog piszka Feri. Juice-osz, mert az etetőkédet visszaveri. Kukátos szambázol, mi a színfázol? Leszel tönkre verve, mint a Discovery.